Amikor az ember eredetéről beszélünk, minden elmélet mögött ugyanaz a vágy húzódik. Megérteni, hogyan jutott el oda, ahol ma él. Az ember őstörténetének egyik legvitatottabb kérdése, hogy az őslakók mikor és hogyan érkeztek az amerikai kontinensre. Ez a kérdés a tudomány egyik legrégebbi rejtélye. A megoldhatatlannak tűnő problémát az okozza, hogy Amerikának nincs szárazföldi kapcsolata más földrészekkel, ezáltal az ősidőkben megjelenő emberi faj képviselőinek valahogy át kellett kelni az óceánon. A tudományos válasz már egy évszázada ugyanaz. A jégkorszak végén a Bering-földhídon átkelve történt a hajdani migráció. Ez az álláspont egyszerű, logikusnak tűnik, és ezért kényelmes. De van egy gond vele. Nem illik bele abba, amit a Föld klímája mutat. Azok a kutatások, amik az elmélet igazolását célozták, rendre cáfolatként jelentek meg. A modell a következő. Amikor a tengerek szintje az eljegesedés miatt alacsonyabb volt, Szibéria és Alaszka között szárazföldi híd alakult ki. Ez volt Beringia. A feltételezés szerint az első emberek ezen a földhídon keltek át, nagytestű állatok nyomában haladva, majd délfelé vándorolva benépesítették az egész kontinenst. Ezt a képet évtizedek óta tanítják, és a régészet, a genetika, sőt több tudományág is erre építette fel az elméleteit. Csak hogy az idők során egyre több tény kerül elő, amely nem illik ebbe a rendszerbe. Túl régi leletek, túl déli helyszíneken. Olyan nyomok, amelyek azt bizonyítják, hogy az emberi jelenlét jóval azelőtt is létezett, mielőtt a Bering-földhíd egyáltalán járható lett volna. És itt kezdődik a probléma. A hivatalos elmélet szerint a földhíd 11-15 ezer éve volt járható, de azok a lelőhelyek, amelyek emberi tevékenységre utalnak, akár 18-25 ezer évesek is lehetnek. Ez azt jelenti, hogy az ember már akkor ott volt, amikor az elmélet szerint még nem lehetett. De a tudomány bizonyítékot követel, és vannak dolgok, amiknek éppen az a lényege, hogy nem maradhat belőlük bizonyíték. A jégkorszak világa más lehetett, mint ahogy ma elképzeljük. Nem fagyott halál, hanem lassú lélegző rendszer. Olyan világ, amelyet az utolsó felmelegedés teljesen elpusztított, és vele együtt eltűnt a megismerés lehetősége is. A tudomány erre a dilemmára zárkozottan reagál. Ahelyett, hogy újra értelmezni a modellt, inkább megpróbálja a leleteket megmagyarázni. Azzal érvel, hogy téves kormeghatározás, szennyezett minta, vagy természetes eredetű jelenség. A legnagyobb ellentmondás azonban nem is az időpontban rejlik, hanem a környezetben, amelyet az elmélet feltételez. A jégkorszak idején a Bering-földhíd nem lehetett termékeny síkság, hanem a jégtakaró része, fagyott, szeles, sivatagos vidék. A növényzet ritka volt, ha egyáltalán létezett. Mégis a tudomány makacsul ragaszkodik hozzá, mert nincs más, ami illene a jelenlegi képbe. Az akadémiai világ az elméletet védi, nem az igazságot. A bizonyított ebben az esetben nem azt jelenti, hogy igaz, hanem hogy elfogadott. De a természet nem az elfogadás alapján működik. A Föld hőmérséklete soha nem volt állandó. Felmelegedett, majd újra lehűlt, mint egy lélegzőtest. A lehűlés időszakai nem hirtelen jöttek, hanem lassan épültek fel. Évezredek alatt a tengerek vize megfagyott, a csapadék hóvá lett, és a pólusok jégpáncélja terjeszkedni kezdett. A tenger visszahúzódott, sekély tengerek eltűntek, partok kiszélesedtek. Ez volt az alapállapot, amit időnként megszakított egy rövidebb, majhoz hasonló felmelegedési ciklus. A tengervize nem sziszta anyag. Tele van élettel, lebegő részecskékkel, elhalt szervezetek maradványaival és apró szervetlen szemcsékkel, amelyek az áramlásokkal együtt keringenek. Amikor a víz megfagy, ezek az apró részecskék belefagynak a jégbe. A jég könnyebb, mint a víz, ezért lassan emelik ezeket a részecskéket évről évre közelebb a felszínhez. A jégkorszak alatt a fagyás és az olvadás végtelen ciklusa ismétlődött. Télen a jég vastagodott, hízlalta a tenger, nyáron a felszíne megolvadt, majd újra megfagyott. A szemcsék, a szerves és szervetlen törmelék minden évben egy picit feljebb került. Végül a jég felszínére emelkedett.
Ott keveredett a légköri porral, növényi maradványokkal, és lassan zajos, támanyagban dús réteget alkotott. Ha évente csak 1/10 mm anyag ülepedett le, 10 000 év alatt már 1 méternyi talajréteg jöhetett létre. És a jégkorszak nem 10 000 évig tartott. A legutolsó ciklusban 80 000 évig élt ez a rendszer. A jég tehát nem csak hordozta, hanem meg is termelte a talajt. A tenger önmagából szülte a tundrát. A kevés csapadék és a hosszú napsütéses nyár elég volt ahhoz, hogy a felszíni réteg megolvadjon, és rövid időre felszabadítsa a fagyott víz egy részét. A növényzet ezeket az időszakokat használta ki. Mohák, sások, törpefüzek és apró világos növények vertek gyökeret a jégbe tapadó talajban. Egy élő fedőréteg borította be az óceán befagyott felszínét, amely mozdult, amikor a jég mozdult. A növényzet jelenléte elég volt ahhoz, hogy az állatvilág képviselői is megjelenjenek. Először a madarak, majd a lovak, rénszarvasok, bölények, szarvasfélék. Ezek a csordák évszakról évszakra vándoroltak, követve a friss hajtásokat és a hosszú világos nappalokat. Mozgásuk kiszámítható volt, a tundra életének ritmusa határozta meg. Ez volt az óceáni tundra, egy vándorló ökoszisztéma, amely a klíma ritmusával együtt létezett. A kontinensek nem voltak zártak egymás előtt. Az állatvilág szabadon mozgott a hatalmas tundraövek mentén, ahogy a klíma változott, újra és újra cserélődtek a fajok. Eurázsiából terjedtek el az elefántfélék, a tülöpszarvúak és macskafélék. Amerika irányából pedig a szarvasok, lovak, medvék és a farkasok. Földrészek között nem szárazföldi híd, hanem ökológiai kapcsolat létezett. Az élet mozgása önmagában teremtette meg az átjárót. Bering földhíd nem részese, hanem feltétele volt az élettér kialakulásának. Korlátozta az áramlatokat, stabilizálta a kialakuló jégmezőt, ami biztosította a folyamatosságot. Nem létezett éles határ a jégmező és a tundra között. Csak egy fokozatos átmenet, ahol a jég, a talaj és a klíma együtt alkotott egyetlen rendszert. Ez volt a Föld északi övének legkiterjedtebb élőhelye. Egy hatalmas mozgó ökoszisztéma, amely a klíma ritmusához igazodott. A hideg nem az élet ellensége volt, hanem a környezete. A hideg telek és napsütéses nyarak váltakozása szabályozta a növényzetet, amely kevés csapadékkal is fent tudta magát tartani. A fagyott talajban a jég tárolta a vizet, és amikor a nyári napsütés felmelegítette a felső réteget, a növényzet azonnal kihasználta a rendelkezésre álló vegetációs időt. Tundra így évszakonként újra és újra életre kelt. Ezt a környezetet dús növényzet és nagytestű állatok serege uralta. A mamutok, a rénszarvasok, a bölények és a lovak évről évre ugyanazokat az útvonalakat járták, követve a megújuló növényzetet. Ezek a mozgócsordák nem ismerték a kontinensek határait. Számukra ez egy összefüggő tér volt. Ebben a világban jelent meg 40 000 évvel ezelőtt a modern ember, azaz a mi ősünk. Habár szervezete nem alkalmazkodott teljes mértékben a hideg környezethez, de fejlett eszközökkel, kreatív képességekkel rendelkezett. És képes volt a menedéket saját maga kialakítani. Nagyobb területeket járt be, mint az elődei, ezáltal gyorsabban terjedt el a területen. A jégkorszak embere nem turista volt, hanem résztvevő. Nem választotta az irányt, hanem követte az ökológiai törvényt. Ott élt, ahol volt mit enni. A hideg nem a pusztulást, hanem az alkalmazkodást hozta. A jégperemén kiterjedt tundrák jöttek létre, ahol a nagytestű állatok, a mamutok, rénszarvasok és lovak évezredeken át éltek és szaporodtak, követve a növényzetet, kontinenseken át. A jégkorszak idején a Föld felszínének egy jelentős részén ilyen környezet volt. Egyetlen hatalmas ökoszisztéma, amelyben a zavartalan napsütés és egy markáns vegetációs időszak együtt tartotta fenn az életet. A növények, a rovarok, a madarak és az ember is ennek a mozgó világnak volt a lakója. Nem földrészeket kellett átszelniük, csak követniük a saját élőhelyüket. Amikor a modern ember megjelent a tundra világában, már egy működő rendszerbe lépett be.
Nem felfedezni jött. A jégkorszak ember a természet ritmusára élt. Megfigyelte az évszakok változását, tudta, mikor enged a fagy, és mikor tér vissza a csorda a régi legelőkre. Az ember számára a tundra nem idegen vidék volt, hanem élettér, amelyben otthonra talált. A vadászcsoportok az állatok mozgását követték. Nem kényszerből, hanem a túlélés logikája szerint. A vándorlócsordák táplálékot, nyersanyagot biztosítottak. Ahová ők mentek, oda ment az ember is. Tundra nem határ volt, hanem híd. Nem kőből és földből, hanem növényből, állatból, azaz élelemből. Ez nem vándorlás volt, hanem évezredeken át tartó folyamat. Az ember nem átkelt, hanem jelen volt. Apró csoportokban a táj változásához igazodva, hol eltűnt, hol újra megjelent, mint maga az élet, amelynek részét képezte. Ezért az ember amerikai megjelenését nem egy bevándorlás magyarázza, hanem a természet folytonossága. Az ember ott volt, ahol az élet lehetőséget adott neki, és a jégkorszak világa minden zordsága ellenére bőségesen adott ilyen lehetőséget. A jégkorszak nem örökre fagyott világ volt. Ahogy a föld lassan felmelegedett, a jég is megmozdult, és vele együtt mozdult minden, ami rajta élt. A tundra, amely a jégen született, nem tűnt el hirtelen. Évezredek alatt olvadt el, és minden, amit hordozott, vele együtt süllyedt vissza a tengerbe. A jégből született talaj újra iszappá vált, majd lassan keveredett bele az óceánba, mintha soha nem is létezett volna. Elmerült a tengerben, és vele együtt veszett el minden nyoma. Ezért nem találjuk meg a bizonyítékait, de a logika nem engedi el. A növényvilág rokonsága az óceán két partján, az állathajók vándorlási iránya és az ember korai jelenlétének nyomai mind ugyanarra mutatnak, hogy valaha létezett egy út, amelynek nem a kőzet volt az alapja. De eljött az utolsó jégkorszak vége, ami nem hozta el többé a visszatérést. Valami megváltozott. Azok a fajok, amelyek ehhez a környezethez optimalizálódtak, mert itt alakultak ki, és több százezer éve éltek ebben a világban, nem voltak képesek alkalmazkodni az új környezethez. Eltűntek, és velük együtt eltűnt maga a rendszer is. Olyan korban élünk, amely nem értheti meg a jégkorszak logikáját, mert minden tapasztalatunk és gondolataink kiindulópontja a mostani világra épül. A kérdés viszont, amit ezt felvet, elkerülhetetlen. Miben volt más az utolsó jégkorszak vége, mint az előtte lezajlók? Mi történt, ami megváltoztatta az életrendjét, és véget vetett annak az ökoszisztémának, amely akár évmilliókon át is fent tudott maradni? Erre kaphat választ, ha továbbra is velem marad.